játékról hogy tetszett? Jó. Azt tetszik, hogy sok gyerek van, és hogy futhattam Simóval ott a téren. Melyik volt a kedvenc játékod? Amikor két cégbe kellett venni, és egymást ütögettük meg, egymásra rajzolt. Az volt a kedvencem. Jól éreztem magam, mert sok gyerek van, és játékosan tanulhatunk Istenről. Nagyon jól éreztem magamat. Köszönöm. Jól éreztem magamat, jó volt, mikor dobáltuk a labdát, mikor Baratvahagban csináltuk össze. Gyerekek, milyen volt a mai nap, hogy tetszett? Jó. Jó. Tetszettek a játékok? Mi volt a kedvenc részleted? Minden? Na, mi tetszett a mai napban? Az a labdás, akkor... Nekem az a kóla. Neked a kólás tetszett? Szeretem a testvéreimet. Nagyon jó volt a mai nap. Mit tánc? Programod, amit a gyerekek nagyon élveztek. Mint a gyerekek élveztek, vagy én élveztem? Amit a gyerekek Élveztek? Szerintem a gyerekek mindent élveztek, de az enyém a kedvencem a kóla. Kóla plusz mentos. Azt tetszett nektek? jó volt. Egyszerű, nem? Jó emberek voltak. Verekedés. Eszter, segít rákerült egy kicsit. Fogja magát, és el tudok legutóbb. Megpróbálunk. Járt az Úr Jézus Krisztus. Hogyha bocsánatot kérjük az Úr Jézus Krisztus, és elmondjuk neki a bűneinket, akkor ő eltörli. Kedves Áldás Team csapat, szeretnénk egy videót készíteni, és egyből megkérdezni a fiatal versenyzőket, hogy mit szólnak a csúszdáról. Milyen a csúza? Soha nem sikerül hasonlózni. És neked milyen volt a csúza? Szuper, csak a víz. Igen, nem öntenék. Ó, hát ez nagyon jó. És neked milyen volt a csúza? Nekem nagyon jó. Jaj, király, tovább. Igen? Habos. Habos. És szuper. És Jó neked? hideg volt. És még? Jó vizes volt. Azt tetszett, hogy mind jók voltak is.
megismertem Széknál Sesztet is mindenkit, és végül még a barátnőm is. És hogy érezted magad? Jól.